tisztelettel és szeretettel köszöntöm az Országos Polgárőrnap valamennyi résztvevőjét. Én is külön tisztelettel szeretném köszönteni Pósfai Gábor belügyminiszter urat, aki véleményem szerint először vesz részt polgárőr rendezvényen. Köszönöm szépen, miniszter úr, hogy elfogadtad a meghívásunkat, és megtisztelted a polgárőrségnek ezt a rendezvényét. Szeretném külön köszönteni én is Tóth Gábor államtitkár urat, aki 6 évig a polgárőrség egyik meghatározó vezetője volt. Most kölcsönadtuk Magyarország kormányának. Miniszter úr, várjuk vissza államtitkár urat, amikor lejár a megbízatása. A polgárőrök nevében szeretnék gratulálni a közelmúltban kinevezett Mecser Tamás tábornok úrnak, az ORFK új vezetőjének, Varga Ferenc tábornok úrnak, a katasztrófavédelem új főigazgatójának, Markó Attila tábornok úrnak, a készenléti rendőrség parancsnokának, és gratulálok Smel János úrnak is, a büntetés végrehajtás országos parancsnokának. Úgy gondolom, hogy valamennyien nagyon szeretnénk, hogy a tábornok urak által irányított szervezetekkel a jövőben is harmonikusan tudjunk együttműködni. Meggyőződésem, hogy ez így lesz, a polgárőrségen egészen biztos nem fog múlni. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Ünnepel a polgárőrség, ünnepeljük a 70 000 polgárőr áldozatos munkáját, ünnepeljük a polgárőrség 35. születésnapját, és természetesen az ünnep keretében emlékezünk a polgárőrség védőszentjére, a lovagkirályra, Szent Lászlóra, aki több mint 900 éve megteremtette az akkori Magyarországon a belső rendet, a fegyelmet, a közbiztonságot és a tulajdon védelmének a szentségét. Polgárőrség 35 éve van a magyar emberek biztonságának a szolgálatában. 35 év alatt a polgárőrség hullámhegyeket és hullámvölgyeket járt be. Emlékezzünk csak, volt olyan időszak, amikor a politikai vezetők féltek a polgárőrségtől. Kérdezték, hogy mit akarnak, minek jöttek létre. Jó néhányan vagyunk, akik emlékezünk erre az időszakra. Volt olyan időszak, amikor a polgárőrség kereste az identitását és a küldetését. Volt olyan időszak, amikor csak megtűrték a polgárőrséget. És itt vagyunk, 2026-ban a polgárőrség a magyar társadalom legszervezettebb, legegységesebb, legelkötelezettebb önkéntesekből álló civil szervezete, amely a közbiztonság védelmében és a bűnözés megelőzésében nélkülözhetetlenné vált. Olyan civil szervezetté, amely biztonságot szolgáltat, amelynek tagjai télen-nyáron, melegben és hidegben közterületi szolgálatot látnak el, védik az ország határát az illegális határsértőktől, részt vesznek a katasztrófák elhárításában, legyen az árvíz, szélvihar vagy hóakadály, segítik a rászorulókat, az elesetteket, a betegeket, az időseket, felsorolni is sok, hogy a polgárőrök milyen sokoldalúan vesznek részt a települések biztonságában és védelmében. A polgárőrök nem azt kérdezik, hogy mit kapnak hazájuktól, hanem azt, hogy mit tehetnek a hazájukért. És ahogy elhangzott polgármester úr köszöntőjében, ezt úgy hívják, hogy hazaszeretet, vagy mondhatnánk azt is, hogy lokálpatriotizmus. Most tulajdonképpen én arról a 11 millió szolgálati óráról beszélek, amelyet a polgárőreink végeztek a közterületen. Arról az embert próbáló időszakról beszélek, amikor ez év januárjában farkasodító hidegben, mintegy 20 fokos, mínusz 20 fokos hőmérsékletben polgárőreink 1000-10 000 számra jelentkeztek rendkívüli szolgálatra. Tűzifát szállítottak, tűzifát aprítottak, járőrszolgálatot láttak el, és életeket mentettek. A brutális időjárás alatt nem kevesebb, mint 7 ember életét mentették meg a polgárőreink a kihűléstől.
amelyet szerintem most is megköszönhetünk ezeknek a polgárőröknek. Az életment... De azért felsorolom, az életmentésben részt vettek a Tiszaföldvári, a Kiskörösi, a Kulcsi, a Vértesszőlősi, Budapest 18. kerületi és a Földszigeti polgárőregyesületek tagjai is. Ma már közhelyé kezd válni, hogy a polgárőrök ott vannak mindenütt, földön, vízen, levegőben. Most éppen a légi bűnmegelőzés, a drónok használata van napirenden. A külterületi jogsértések megelőzésére és az országhatár védelmére, drónok használatával kapcsolatos tudományos pályázatunk eredményhirdetése éppen a mai rendezvényen fog megtörténni. Tisztelt polgárőrtársaim! Biztos vagyok benne, hogy a jelenlévők egyetértenek abban, hogy a polgárőrség egy sikeres szervezet. A magyar rendészet legújabb kori történetének sikerterméke, de a sikereink köteleznek is. Szervezetünknek készen kell állni az új kihívásokra. A polgárőrségnek foglalkozni kell az online csalások megelőzésével, a gyermekvédelemmel, a kábítószerbűnözés visszaszorításával is. De most, 2026. július 4-én, és szerintem így lesz ez 2027-ben is, legfontosabb a közterületi szolgálat ellátása. Ugye Kucik tábornok úrral közösen gondolkodunk azon, hogyan lehetne célirányos polgárőrszolgálattal, bocsánatot kérek, a túlterhelt és szerintem létszámgondokkal küzdő rendőrséget részben tehermentesíteni, segíteni. Vannak szakmai elképzeléseink, ezeket a szakmai elképzeléseket 2026. szeptemberében szeretnénk a polgárőrségen belül vitára bocsájtani. Természetesen nem feledkezünk meg azokról a polgárőrökről, akik az átlagosnál több közterületi szolgálatot vállaltak. Az OPS erkölcsileg és anyagilag is elismeri munkájukat, hozzátéve, nem sértve ezzel az önkéntességet. Látható, tele van a polgárőrök mindkét keze feladattal. Viszont a sok-sok biztonsági feladat elvégzéséhez kell egy megbízható kormányzati háttér. Kell a stratégiai partnerség, kell a kiszámítható költségvetési támogatás, kell az anyagi és erkölcsi elismerés. Polgárőrség minden tekintetben nagy érték, közösségi és egyben biztonsági érték is. Vigyázzunk rá, működtessük, becsüljük meg a polgárőrséget, a polgárőreinket, mert megérdemlik. Én országos elnökként nyugodtan mondhatom, rendkívül büszke vagyok a magyarországi polgárőrség teljesítményére. Tisztelt miniszter úr, tisztelt államtitkár úr, számítunk önökre, nagyon számítunk önökre. Természetesen a kormány és önök is számíthatnak a polgárőrökre. Kérem, hogy kiemelten támogassák ezt a nélkülözhetetlen civil szervezetet. Gondolatokkal köszöntöm még egyszer a 31. polgárőrnap minden résztvevőjét. Érezzétek jól magatokat, feltételek adottak, és azzal zárom, hogy dicsőség a polgárőrségnek.